Kung Fu Panda. Eltölt. Az el. Jó van. Na gyere, fogd meg most így. Vigyázz az ujjad. Vigyázz az ujjad, a kutyuk. Vigyázz A fejedre is. Vigyázz, Bosika. Dúl, Kung Fu egy. Hú, gec, ez már is. Hányni fog. Teli tartos lesz. Na, talpas. Jackass 5. Fogd meg most egy pörgős. Ó, ilyen! Nem tanul a kezem. Fú. Jó, társadalmor. Harmadik menet. Abból átrátolsz egy? Ne. Tolj már rá egy Én pácika nem harcos. fogom. Ne értlek. Egy pácika harcos, tolj rá. Jó, most fog. Basta, tolj rá! Tolj rá! A felsoromat megmondom. Mit csinál? Mindegy, valami, umbak. Morgán, Piccest. Ombát. Balra. Rábújhegye. Oh. jó, majdnem szicca. Na, tudod. De el kell egy izgosás. Sajnos szicca. Na még egy ilyet, egy ombákos. Jó, két már. Na még egy. Geci gránát szét, robbantunk minden geci ládát.